micsoda? Mi az? Bágá. Bagá, bagá, bogár. És Bagá, még mi bagá. van ott? Mi van még ott? Ez itt micsoda? Méhecske. És ez itt micsoda? Mi az? És ez itt micsoda? Biga, biga. Biga, biga, csiga, biga. És hol van a pókocska? Kukot. Hol a kukac? Hol van a kukac? Ott a kukac, igen. Az ott micsoda? Van Katica bogárka is? Hm? Hol a Katica? Jak. Jak. Az nem jak, az egy bogár, az egy... Mi a neve? Valami... Jak. Nem jak az. Jak. Jak. Az egy... Jak. Jak. Nem tetszik? Hogy megy az itt? Boga. Nem tetszik. És hogy megy az icibici spider? Megmutatod? Hm? Megy. Igen, hogy csinál a pók? Hogy csinál a pók? Jé, puk. Jé, jé, puk. Jé, puk. Hogy csinál az itt? Itsy-bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider. Úgy, igen. Out came the sun and dried up all the rain. The itsy-bitsy A spider... dudut. A dodót, igen. Ó, ne nyújj hozzá.